Két tudat egy koponyában? Amit a ketté hasított agy elárul rólunk. Sziasztok! Üdv újra a Nettanács csatornán. Ma egy olyan témával érkeztem, amitől garantáltan bizseregni fog az agyad. Mindkét fele. Képzeld el, hogy egy műtét után két ember ébred ugyanabban a testben. Ugyanazzal az arccal, ugyanazzal a névvel, de két egymástól független akarattal. Tudományos fantasztikus történet? Pedig ez egy komoly, Nobel-díjas tudományos kutatás alapgondolata. Ehhez David Pearce futurista és Ian McGilchrist pszichiáter gondolataira építve a neurotudós Michael Gazzaniga és V.S. Ramachandran úttörő kísérletei alapján próbálunk választ adni arra a gyötrő kérdésre, hogy vajon egy vagy kettő vagyunk-e a saját koponyánkon belül. Ha az adásban elhangzottakkal vitatkoznál, vagy csak megosztanád a véleményed, várlak itt lent a kommentmezőben. Személyesen is kíváncsi vagyok a véleményeitekre és a visszajelzéseitekre. Ez a csatorna a ti visszajelzéseitekből épül. Minden like, hype, komment és feliratkozás üzemanyag a folytatáshoz, és ezzel segítesz a legtöbbet abban, hogy az algoritmus másokhoz is eljuttassa a videót. Ha pedig úgy döntesz, hogy mecénásként is támogatnád a munkám, erre a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi segítségével is van lehetőséged. Na de nézzük is a mai anyagot. Mi történik, ha kettévágjuk az agyat? Az 1950-es évek idegsebészei kétségbeesett helyzetben voltak. A súlyos epilepsziában szenvedő betegeik naponta akár tucatnyi rohamot is elszenvedtek, és semmilyen gyógyszer nem segített rajtuk. Ezek az emberek a saját idegrendszerük foglyai voltak. Egy belső elektromos vihar áldozatai, amely újra és újra végigszágúdott az agyukon. És akkor a sebészek valami egészen radikális lépésre szánták el magukat. Mi lenne, ha egyszerűen elvágnák azt az autópályát, amelyen ezek a viharok terjednek? Az emberi agynak ugyanis van egy különös anatómiai jellegzetessége. A két agyféltekét egy vastag idegrostköteg, a kérgestest, latin nevén a corpus callosum köti össze. Mintegy 200 millió idegrost halad át rajta, és ez a leggazdagabb kommunikációs csatorna, amit a természet valaha is létrehozott. A két félteke ezen a hídon keresztül osztja meg egymással a gondolatokat, érzékleteket és a terveket. A sebészek logikája egyszerű volt. Ha átvágják ezt a hidat, az epilepsziás roham nem tud átugrani az egyik oldalról a másikra. És a beavatkozás tényleg működött. A páciensek rohamai drasztikusan csökkentek, sokuknál gyakorlatilag meg is szűntek. A műtét orvosi értelemben siker volt, de valami megfoghatatlan, valami rendkívül furcsa is történt ezekkel az emberekkel. Első pillantásra teljesen normálisnak tűntek. Beszéltek, dolgoztak, családot alapítottak. Senki nem gondolta volna, hogy a koponyájukon belül valami döbbenetes változás ment végbe. És itt jön a csavar. Csak akkor derült ki az igazság, amikor a tudósok nagyon speciális körülmények között, nagyon speciális módon kezdtek el velük kísérletezni. Amikor ez megtörtént, egy olyan rejtélyt árult fel, amely máig borzolja a filozófusok és az idegtudósok kedélyét. Mert úgy tűnt, legalábbis az eredeti értelmezés szerint, hogy a műtét után ezekben az emberekben már nem egy, hanem két tudat lakik. Két egymástól független tudatos elme ugyanabban a testben. Két látómező, két agy, két tudat. Hogy megértsd, mi történik ezekkel a betegekkel, előbb egy kis anatómiát kell tudnod. De ígérem, rövid leszek, és érni fog a hasonlat, ami utána következik. Az emberi agy idegpályái keresztezik egymást. Ami a bal látómezőbe kerül, vagyis ami az orrot képzeletbeli középvonalától balra van, az a jobb agyféltekébe fut be. Ami jobbra esik, az a balba. Ugyanez igaz a kezekre is. A bal kezet a jobb félteke vezérli, a jobbat a bal. Hogy miért? Az evolúció útjai kifürkészhetetlenek. De ez a kereszteződés egy több százmillió éves, ősi mintázat. Na és a beszéd? A legtöbb emberben, úgy nagyjából a népesség 95%-ában a bal agyfélteke az, amelyik a nyelvet kezeli. Ez a szónok. Ő az, aki mondatokat gyárt, aki a nevedet kimondja, aki viccelődik a kávéfőzőnél. A jobb félteke? Ő a csendes testvér. Érti a nyelvet, de maga nem igazán tud beszélni. Gesztusokkal, rajzokkal és mutogatással kommunikál. Most képzeld el a következő kísérletet.
Egy kettéhasított agyú páciens ül egy képernyő előtt. Azt kérik tőle, hogy koncentráljon egy középen lévő pontra. Nézze mereven, ne pillantson el. Ez azért fontos, mert a tudósok így tudják pontosan irányítani, hogy mi jusson el a bal vagy éppen a jobb féltekéjébe. Most egy villanásra megjelenik a képernyő bal oldalán egy szó. Teniszlabda. Mivel a bal látómező a jobb féltekébe fut be, ez az információ a csendes testvérhez, a nem beszélő féltekéhez kerül. A kérges testet átvágták, tehát ez az információ nem tud átszivárogni a bal beszélő féltekéhez. Na most figyelj, mert ez hihetetlen. A kísérletező megkérdezi, mit látott? A páciens a bal beszélő féltekéjén keresztül őszintén azt válaszolja, semmit. És ez technikailag igaz is. Az ő beszélő féltekéje tényleg nem látott semmit. De akkor jön a trükk. A kísérletező odaad egy zsákot, amiben különböző tárgyak vannak, és azt kéri, kérem, a bal kezével válassza ki azt a tárgyat, ami ahhoz a szóhoz illik, amit mutattunk. A bal kéz, amit a jobb látó félteke irányít, habozás nélkül benyúl a zsákba, és előhúzza a teniszlabdát. Érted, mi történt? Az egyik oldal azt állítja, hogy semmit nem látott. A másik oldal pedig nem csak látta, de értette is, hogy mit kér a kísérletező, és a megfelelő tárggyal válaszolt. És ha most megkérdezik a pácienst, hogy mit tart a kezében, a beszélő fele csak tátog. Halvány fogalma sincs róla. Az információ el van zárva a saját testének egyik oldalán. Két ember ül előtted, ugyanabban a bőrben. Miért hazudik a bal agyfélteke? De itt még nem ért véget a történet, és ami ezután jön, az még furcsább. Michael Gazzaniga neurotudós, aki évtizedeket szentelt ezeknek a betegeknek, talált valamit, ami egészen megdöbbentő. Ha a teniszlabdát, amit a bal kéz kiválasztott, most megmutatják a páciensnek, tehát a bal beszélő féltekéjének, és megkérdezik tőle, miért ezt választotta? Mit gondolsz? Mit mond erre? Azt mondja például, hát, mert a papámmal szoktam teniszezni. És itt a döbbenet. Ez a válasz teljesen spontán. A beszélő félteke fogalma sincs arról, hogy miért választotta a bal kéz a teniszlabdát. Nem tudja, hogy a jobb féltekét egy szóval programozták. De ahelyett, hogy azt mondaná, nem tudom, inkább kitalál egy magyarázatot. És ami a legfurcsább, úgy tűnik el is hiszi, amit mondott. Gazzaniga erre a jelenségre adott is egy nevet. A bal agyféltekét értelmezőnek nevezte el. Úgy tűnik ugyanis, hogy a bal féltekének az egyik alapfunkciója az, hogy narratívát gyártson. Történeteket, magyarázatokat. Még akkor is, ha ezekhez valójában nem rendelkezik információval. Gondolj csak bele, mit jelent ez ránk a teljesen normális, épp aggyal rendelkező emberekre nézve? Kiderül, hogy a bal agyféltekéd most, ebben a pillanatban, miközben ezt hallgatod, folyamatosan történeteket mesél neked. Arról, hogy ki vagy, arról, hogy miért tetted azt, amit tettél, arról, hogy miért érzel úgy, ahogy érzel. És ezeknek a történeteknek a jelentős része, figyelj, mert most valami kellemetlent fogok mondani, valószínűleg csupán kitaláció. Utólagos racionalizáció. A tudattalan folyamataid eredményeit a bal féltekét becsomagolja egy szép, logikus elbeszélésbe, és eladja neked, mintha az a valódi indoklás lenne. Ez nem valami szélsőséges spekuláció. Ez az a következmény, amit a kettéhasított agyú betegekkel végzett kutatások igazoltak. Az önismereted egy része, talán a legnagyobb része, egy belső mesemondó produktuma. Egy olyan mesemondóé, aki sosem hajlandó bevallani, hogy nem tudja a választ. Amikor a két kéz ellenséggé válik. Most térjünk vissza a kettéhasított agyú páciensekhez, mert van még valami, amit muszáj elmondanom. Létezik egy ritka, de nagyon drámai jelenség, amit egyszerűen idegenkész szindrómának neveznek. Ezekben az esetekben a két félteke mintha nem csak különböző információkkal rendelkezne, hanem különböző szándékokkal is. És ezek a szándékok néha egyenesen ütköznek egymással. Az egyik dokumentált esetben egy férfi éppen az ingét gombolta. A jobb keze gombolt. A bal keze pedig ugyanabban a pillanatban kigombolta. Képzeld el ezt. Egy háború a saját testeden belül két egyformán ügyes hadsereggel. De van ennél megrázóbb is. Egy másik páciensnél a férfi ölelésre tárta a karját a felesége felé.
Az egyik keze magához vonta az asszonyt, a másik kéz viszont agresszíven ellökte. Ölelés és elutasítás. Egyszerre, ugyanazon a testen belül. Mintha két ember akarna különböző dolgot, mert talán tényleg pontosan ez történik. Az 1970-es évek elején Gazzaniga egy kísérletsorozatot végzett, amely tovább mélyítette a rejtét. Fogta egy kettéhasított agyú páciens két féltekéjét, és külön-külön tett fel nekik kérdéseket. A bal, beszélő féltekéjét megkérdezte, mi szeretnél lenni? A páciens azt válaszolta, műszaki rajzoló. Aztán ugyanezt a kérdést feltette a jobb féltekének is, betűkockák segítségével, hogy az némán, de világosan tudjon válaszolni. A jobb félteke kirakta a betűkből autóversenyző. Ugyanaz a test, ugyanaz a személy, legalábbis a hivatalos iratok szerint, de két teljesen különböző életcél. V.S. Ramachandran, az ismert indiai-amerikai neurotudós egy még drámaibb esetet dokumentált. Egy páciens verbálisan, vagyis a bal beszélő féltekéjén keresztül azt állította, hogy ateista, nem hisz Istenben, racionalista gondolkodó. Aztán Ramachandran feltette ugyanezt a kérdést a jobb féltekének. Hiszel Istenben? És a bal kéz, amit a jobb félteke irányít, habozás nélkül rámutatott az igen feliratra. Ramachandran így fogalmazott. A kettéhasított agyú betegekben két emberi lény él ugyanabban a testben. Két tudatszféra. Itt nem egy megosztott véleményről van szó, nem is egy belső konfliktusról, amit mindenki átél, hanem két független, saját meggyőződéssel, saját álmokkal, saját személyiséggel rendelkező tudatról. Gondolj bele, az egyik az ateista, a másik a hívő, és ők ugyanabban a fejben laknak. Tényleg két ember él egy koponyában? De itt álljunk meg egy pillanatra, mert a tudomány sosem olyan egyszerű, ami ennek első ránézésre tűnik. És ez a kutatási terület sem kivétel. Az eredeti Sperry-Gazzaniga értelmezés, miszerint a kettéhasított agyú beteg valójában két tudat, évtizedekig uralkodó nézet volt. Roger Sperry ezért a munkáért 1981-ben Nobel-díjat is kapott. A neurológia tankönyvei tele vannak a klasszikus kísérletek leírásával. És az a kép rögzült, hogy ha elvágod a kérgestestet, akkor ketté hasítod a tudatot is. Aztán 2017-ben valami olyasmi történt, ami alaposan felrázta a területet. Jair Pinto, az Amsterdami Egyetem kognitív pszichológusa, és Mara Fabri, olasz neurológus kollégájával együtt újra megvizsgálták a klasszikus kettéhasított agyú jelenséget. Két olyan pácienssel dolgoztak, akiknél a kérgestestet teljes mértékben átvágták, amit radiológiailag is igazoltak. És elkezdtek sokkal finomabb, alaposabb kísérleteket végezni, mint amelyeket korábban ismertek. Az eredmények sokkolóak voltak. Kiderült, hogy a klasszikus tankönyvi állítás, miszerint a kettéhasított agyú páciens csak a bal kezével tud reagálni a bal látómezőben megjelenő ingerre, nem teljesen igaz. Pinto pácienseinek nagyon finoman, de általánosan sikerült tudatosan érzékelniük a bal látómezőben megjelenő ingereket akkor is, amikor a jobb kezükkel vagy akár szóban kellett válaszolniuk. Ha a két félteke tényleg két külön tudat lenne, ez nem történhetne meg. A beszélő bal féltekének nem szabadna tudnia arról, ami a bal látómezőben történt, de úgy tűnik, mégis tudott róla, valamilyen módon. Pinto és Fabri ezért egy osztott észlelés, de egységes tudat modellt javasoltak. Szerintük a kallozotómia, vagyis a két félteke közötti összeköttetés átvágása tönkreteszi az információáramlás nagy részét. Az észlelések szintjén tehát valóban ketté hasad a páciens tapasztalata. De a tudat mint olyan, mint egységes ágens, valahogy mégis összetartó marad. Persze Gazzaniga csapata erre is válaszolt. Szerintük a Pinto-féle eredmények magyarázhatók egy úgynevezett keresztutalás jelenséggel. A két félteke finom és talán nem is tudatos jeleket küld egymásnak a testen keresztül, szemmozgással, apró izomfeszülésekkel, vagy akár a testtartáson át. Ezek a rejtett csalások pedig könnyen megtéveszthetik a kísérletezőket. És itt van a lényeg, ami az egészet igazán érdekessé teszi. A vita máig nem dőlt el. 2020-as összefoglaló tanulmányok nagyon óvatosan fogalmaznak.
A tudathasadás ezekben a betegekben nem olyan abszolút, mint ahogy hittük, de nem is teljesen illúzió. Valahol középen van az igazság. Valamilyen értelemben két centruma van bennük a tudatosságnak. Más értelemben viszont mégis egy ember maradnak. És ebben a bizonytalanságban, és ezt fontos megjegyezni, ott rejlik egy hatalmas filozófiai tanulság. A tudatunk, az énünk nem egy tiszta, éles körvonalú dolog. Sokkal inkább fokozatos, rétegezett, megosztható, de nem teljesen, egyesíthető, de nem tökéletesen. A tudat nem egy kapcsoló, amit csak úgy be vagy kikapcsolunk, hanem egy finom hálózat, ami képes részlegesen szétesni és újra rendeződni. Mit mondanak nekünk Krista és Tatjana? És most figyelj, mert a történet itt veszi az igazán emberi fordulatot. Október 25-én egy vancouveri kórházban a világra jött két kisbaba. Lányok. Ikrek. De nem akármilyen ikrek. Krista és Tatjana Hogan az úgynevezett Craniophagus típusú összenőtt ikrek ritka kategóriájába tartoznak. A fejtetőnél nőttek össze, a koponyájuk teljesen egybefort. És ami ennél is hihetetlenebb, az agyuk is össze van kapcsolva. Mintegy 50 000 szülésre jut egy összenőtt ikerpár, de a Craniophagus típus ezen belül is a legritkább. Az összes összenőtt ikerpár körülbelül 2%-a. És a Hogan lányok még ezek között is teljesen egyedülállóak. Ők ugyanis nem csak fizikailag vannak együtt, az agyuk is kommunikál egymással. A születésükkor az orvosok mindössze 20% esélyt adtak nekik a túlélésre. Felicia Sims, az édesanyja, már 21 évesen 2 másik gyerek anyja volt, és ő döntött úgy, hogy vállalja a terhességet, annak ellenére, hogy többször is felajánlották neki a megszakítás lehetőségét. Azt mondta, a lányok azért születnek meg, hogy megtanítsák a világot a toleranciára. A Hogan-ikrek agyában van egy különleges anatómiai képlet. Úgy hívják, talamikus híd. A talamusz egy mélyen az agy közepén elhelyezkedő struktúra, amely az érzékszervi információk központi elosztója. Olyan, mint egy hatalmas telefonközpont, ahová az összes külső inger befut, mielőtt az agy továbbküldi azokat a megfelelő agykérgi területekre. Krista és Tatjana talamuszai pedig egy hídon keresztül össze vannak kapcsolva. 2 külön agy, 2 külön koponya, pontosabban egy összeolvadt koponya, de a 2 talamusz egy valódi, tapintható idegi kapcsolatban áll egymással. És ennek csodálatos következményei vannak. Krista és Tatjana képesek egymás szemével látni. Ha Kristának mutatnak egy tárgyat, miközben Tatjana szeme csukva van, Tatjana mégis meg tudja mondani, hogy mi az. Képesek megérezni, mit érint a másik. Képesek ízlelni azt, amit a másik eszik. 2017-ben egy dokumentumfilm megörökítette azt a pillanatot, amikor Krista spenótmártogatóst evett, és Tatjana felkiáltott, utálom, pedig ő maga nem is vett a szájába egy falatot sem. A kapcsolat még ennél is mélyebbre megy. Az édesanyjuk elmondása szerint, amikor újszülött korukban az egyiküknek cumit adtak, a másik is rögtön abbahagyta a sírást. Ha az egyiket csiklandozták, a másik is nevetett. És ami a legmegdöbbentőbb, a lányok saját maguk számolnak be arról, hogy fejben tudnak beszélgetni egymással. Gondolatokat osztanak meg, méghozzá a hangos szó használata nélkül. 2026-ban, miközben ezt a videót nézitek, Krista és Tatjana már 19 évesek. Egy brit kolumbiai kisvárosban, Vernonban élnek az édesanyjukkal és a testvéreikkel. Az orvosok már régen megállapították, hogy a szétválasztásuk halálos lenne. Túl sok ép idegszövetet kellene átvágni, többek között magukat a talamuszokat is. És ez az az eset, ami minden eddigi filozófiai feltételezést a feje tetejére állít. Colin McGinn filozófus egyszer azt írta, a barátod tapasztalatának zöldjét nem láthatod. Ez a természetes privát élménye. Az elme, ahogy azt évezredeken át mondták, természeténél fogva privát, zárt, belülről megközelíthetetlen. Ez a nyugati filozófia egyik legalapvetőbb axiómája volt. De a Hogan-ikrek rácáfolnak erre. Az elme tehát nem eleve privát. Nem az anyagi természete miatt van elzárva a többi elmétől. Csak azért tűnt annak, mert minden korábbi emberben elszigetelten működött.
De Krista és Tatjana bebizonyítják, hogy két külön agy képes valódi, osztott tudati tapasztalatot létrehozni, ha van rá egy megfelelő idegi alap. Két ember, akik néha ugyanazt a dolgot látják, akik néha ugyanazt a dolgot érzik, akik ugyanakkor mégis két teljesen különböző személyiség. Krista energikus, kifelé forduló, nyitott. Tatjana csendesebb, zárkózottabb, befelé forduló. Mindketten pontosan tudják, kik ők. Mindketten külön-külön tudatos lények. De az élményeik egy része mégis közös. A tudat osztható, de összekapcsolható is. És itt érkezünk el a gondolatmenet legmélyebb, legtovább mutató pontjához. Ha a tudat felosztható, ahogy azt a kettéhasított agyú pácienseknél legalábbis részlegesen megtapasztaljuk, akkor azt is ki kell mondanunk, hogy a tudat egyesíthető is. Krista és Tatjana nem egy elméleti gondolatkísérlet. Ők maguk az élő bizonyítékok. David Pearce, az angol transzhumanista filozófus és futurista ennek a gondolatnak a lehetséges jövőjét rajzolja fel. Mi lenne, teszi fel a kérdést, ha valamikor, talán a távoli jövőben képesek lennénk technológiai úton mesterséges talamikus hidakat építeni? Mi lenne, ha két ember agyát mesterségesen is össze tudnánk kapcsolni? Pearce szerint ez lenne a diplomácia és a konfliktus megoldás végső eszköze. Gondolj csak bele, ha tényleg bele tudnál nézni az ellenséget fejébe, nem szimbolikusan, hanem szó szerint, belülről érzékelve az ő gondolatait, félelmeit és reményeit, akkor maradna-e még benned bármiféle ellenségesség? Ha érezném, ahogy megsebez a másik szava, mert a saját idegrendszeremben is ott vibrál az ő fájdalma, meg tudnám-e mondani ugyanazt a sértést? Egy filozófus úgy fogalmazott: a leszármazottaink ablakokat fognak kapni egymás lelkébe. És ez itt nem metafora, hanem szó szerinti ablakokat jelent. Persze a dolognak nagyon sötét oldala is van. Mi lenne, ha egy totalitárius rendszer használná ezt a technológiát? Mi lenne, ha egy kormány követelné, hogy az állampolgárok adják fel a mentális privát szférájukat? Mi lenne, ha egy főnök képes lenne belenézni a beosztottai valódi érzéseibe? Melyik kapcsolatunk élné túl azt, ha a másik hirtelen olvasni tudná a legféltettebb, valódi gondolatainkat? Ki vagyunk mi valójában, ha kiderül, hogy a nyilvános énünk és a belső hangunk két teljesen különböző ember? És mindez csak az emberi elmék kapcsolódásának a lehetősége. Pearce még messzebb merészkedik. Mi lenne, ha egy talamikus hidat két faj között hoznánk létre? Megtudhatnánk, milyen ezer színt látni, ahogy azt egy sokpálcikás retinával rendelkező madár látja. Megértenénk, milyen denevérnek lenni, ahogy azt Thomas Nagel híres filozófiai kérdése feltette, és amire több mint fél évszázada keressük a választ. Végre egyszer s mindenkorra kiderülne, hogy az állatok valóban tudatosak-e. Hogy ugyanolyan intimitással élik-e meg a saját létüket, mint mi a sajátunkat. És ha ez bebizonyosodna, egy dolog biztosan megváltozna. Mégpedig az, ahogyan bánunk velük. A vágóhídjaink, a nagyüzemi állattartásunk, a kísérleti állataink helyzete hirtelen egyszerre mind emberi szemmel is nézhetővé válna. Mi lennénk, ha megoszthatnánk az emlékeinket? De térjünk vissza a saját fejünkbe, mert van ennek a gondolatnak egy olyan vonatkozása is, ami igazán kirántja a szőnyeget a lábunk alól. Ha két agyat össze lehet kapcsolni, és ha rajtuk keresztül érzékleteket, gondolatokat és elméletileg akár emlékeket is meg lehet osztani, akkor mi marad meg az énből? Gondolj bele, mi az, ami miatt azt hiszed, hogy te vagy te? Mi köt téged a gyermekkori énedhez, aki egy 25 évvel ezelőtti iskolai fotón mosolyog? Az a gyerek fizikailag már nem létezik. Minden sejtje lecserélődött azóta, ráadásul többször is. A meggyőződései mások voltak. A félelmei mások voltak. A barátai mások voltak. Mitől vagy te mégis ugyanaz az ember? A legközönségesebb válasz az emlékek folytonossága miatt. A te énedet azt teszi tevé, hogy, ha talán már homályosan is, de emlékszel az akkori énedre, a vágyaira, a félelmeire, az első iskolai napjának az izgalmára. Na de most képzeld el, hogy egy napon, egy talamikus híd segítségével ugyanolyan elevenen emlékszel az édesapád első iskolai napjára is.
Nem egy elmesélésből, nem is egy fotóról, hanem saját átélésből. Pontosan úgy, mintha magad élted volna át. Érzed a tornaterem hideg padlóját a talpad alatt. Érzed a bőrtáska illatát a hátadon. És érzed az idegen tanár tekintetét magadon. Ez most az édesapád emléke, vagy a tiéd? És ha mindkettőtöké, akkor mi marad abból a szigorú elválasztásból, hogy én és ő? Sok filozófus, akik közül a brit Derek Parfit a leghíresebb, már most is arra a következtetése jutott, hogy az én vélt folytonossága nagyrészt csupán illúzió. Már most is annyira illúzió, hogy egy 5 éves gyerek és a most őt hallgató felnőtt énje között gyakran kevesebb a kapcsolat, mint 2 közeli idegen között. Szinte egymás után élnek le 2 teljesen különböző életet egyetlen testben. De ha az élmények egyszer megoszthatóvá válnak, akkor az én fogalma teljesen átértékelődik. Talán a legbecsesebb emlékeid egy napon olyan pillanatok lesznek, amelyek először valaki más elméjében merültek fel. Egy rokonban, egy barátban, vagy egy olyan emberben, aki talán már rég nem is él. Ki vagy te ebben az esetben? Pusztán az emlékeid halmaza? Mert akkor részben az édesapád is vagy. A testi folytonosságod lennél? De akkor mit kezdünk azzal, hogy a sejtjeid állandóan cserélődnek, és a hogenikrek esetében például maga az érzékelés fizikailag sincs elválasztva? Talán az én, legalábbis úgy, ahogy azt évezredekig elképzeltük, nem egy szilárd dolog. Nem egy pontosan körülhatárolt, egyetlen személyhez tartozó entitás. Sokkal inkább egy mintázat. Egy minta, amely időlegesen egy fizikai testben örvénylik, de ami elvileg más mintákkal is képes szabadon összekeveredni. Mi derül ki rólunk, ha odafigyelünk a 2 félre? És most, a videó végén lépjünk még egy szintet feljebb, mert ez az egész kutatás a kettéhasított agyú betegektől a hogenikreken át egészen a jövő spekulációig valami sokkal nagyobbra és mélyebbre világít rá. Ian McGilchrist, a skót pszichiáter és filozófus évtizedek óta azzal foglalkozik, hogy mit jelent a 2 agyfélteke közötti különbség egy civilizáció, egy kultúra, vagy éppen egy egész világnézet szempontjából. 2021-ben megjelent monumentális, a Dolgok lényege című könyve, amelynek a durván 1500 oldala pontosan ezt a kérdést járja körül, valami olyasmit állít, ami a mi mai témánkhoz kísértetiesen passzol. McGilchrist szerint a 2 félteke nem csak különböző feladatokat lát el, hanem 2 különböző módon viszonyul magához a valósághoz is. A bal félteke a részletekre összpontosít, analizál, kategorizál, szétszed és leegyszerűsít. Ő azt mondja, ez vagy az. A jobb félteke ellenben a nagy összefüggéseket látja, az árnyalatokat, a kettősséget és a kontextust. Ő azt mondja, ez is, meg az is. És itt jön McGilchrist drámai állítása. Szerinte a modern nyugati civilizáció egyik legnagyobb baja az, hogy a bal félteke uralja a gondolkodásunkat. A specialisták, az adatok, a mérések, a redukcionista tudomány, a dolgok részekre bontásának a kultúrája. Mindez kizárólag a bal félteke stílusa. És ebben az uralomban a bal félteke egy olyan dolgot csinál, amit a kettéhasított agyú betegekkel végzett kísérletekből már jól ismerünk. Történeteket talál ki. Gyárt egy történetet arról, hogy kik vagyunk mi, hogy milyen a világ, hogy mi a valóság. És a végén teljesen el is hiszi a saját meséjét. McGilchrist szerint pontosan ez a ferdítés az oka annak, amiért a modern ember egyre inkább elidegenedve érzi magát a világtól. Egyre inkább érzi úgy, hogy a világ csak egy halott, mechanikus, értelem nélküli anyaghalmaz. De ez nem a világ tulajdonsága. Ez annak a féltekének a tulajdonsága, amelyik rákényszerítette a maga redukált világképét a teljes emberi tapasztalásra. És itt van a pont, ahol a kettéhasított agyú betegek kutatása és a tudat természete végre összeér. Ha a materializmus szerint a tudat nem más, mint az agy elektromos tevékenységének a véletlen mellékterméke, akkor a kettéhasított agyú páciensek, a hogenikrek, vagy éppen a talamikus hidak gondolata mind nagyon különös és rendkívül kényelmetlen dolgok. Mert hogyan is oszlana meg egy véletlen melléktermék 2 külön félre? Hogyan lehetne egyáltalán osztható?
Ha a tudat csak egy mellékjelenség lenne, akkor nem lehetne osztható, mert egyszerűen nem lenne valódi szerkezete. De ha a tudat maga egy sokkal alapvetőbb természeti jelenség, ahogy azt ma már egyre több filozófus és tudós is gondolja, köztük Philip Goff, David Chalmers, Galen Strawson és maga McGilchrist is, akkor ez az egész kutatás nem egy zavaros rejtély, hanem egy döntő bizonyíték. A tudat ugyanis úgy viselkedik, mint egy fizikai mező, amely szabadon formálható, osztható és egyesíthető. A tudat nem egy mellékes zaj, hanem a valóság szövetének egyik legfontosabb, alapvető szála. Egy fontos magyar vonatkozást is érdemes idehozni. Freund Tamás, a világhírű magyar agykutató évek óta beszél arról, hogy a tudat problémáját nem oldja meg pusztán az idegsejtek vizsgálata. Hogy létezik valami, ami túlmutat a neuronális aktivitáson. Valami, amit mi emberek még mindig nem értünk, de amit óriási ostobaság lenne letagadni. És talán ez a legmélyebb dolog, amit ez az egész kutatás elárul nekünk. Hogy minden egyes ember, minden egyes tudatos lény, beleértve azt is, aki most a tükörből visszanéz rád, egy megfejtetlen, csodálatos természeti jelenség élő tanúja. Nem egy véletlen biológiai szerkezet vagy, hanem egy ablak, amelyen keresztül maga a világegyetem nézi önmagát. És ha ez az ablak felosztható, egyesíthető, vagy egy másikhoz kapcsolható, akkor az én nem csupán egy nyitó és egy záró zárójel a létünk elején és végén, hanem egy nagyon is valós szakasza annak a hatalmas szövetnek, amelyen minden tapasztalás megjelenik. Talán ez az a perspektíva, amelyet az orvosi kísérletek, a Hogenikrek és McGilchrist gondolatai így mindegyütt kínálnak fel nekünk. Hogy ne annyira tulajdonosai legyünk a tudatunknak, mint inkább résztvevői annak a szélesebb folyamatnak, amelyben a világegyetem egyáltalán öntudatára ébred. Önmagára pillant, és rácsodálkozik magára. És mi ott vagyunk, két féltekével, egy testben. Erre a röpke pillanatra. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben a mélyreható utazásban. Ha tetszett ez a videó, és szeretnél még hasonló gondolatébresztő tartalmakat látni, akkor feltétlenül hagyj egy lájkot, és írd meg a véleményedet a kommentekben. Engem különösen érdekel, hogy mit gondolsz te a tudat egységéről és az én fogalmáról. Ha még nem vagy feliratkozva, most a legjobb alkalom rá, és a harangikonnal azt is beállíthatod, hogy értesülj minden új videómról. Ha pedig szeretnéd, hogy még több ilyen mély elemzés születhessen a csatornán, akkor csatornatagként is támogathatsz. És ha maradt még kedved egy videóhoz, a képernyőn látható ajánlott videók között biztosan találsz valami érdekeset. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel bátran a világ csodáit.